Mondjad, mit csinálnál vele? Megkúrnád? Nem. Megbasznád? Nem. Megcsinálnád? Jó, kinyalnád neki, jó büdös picsát. Hát miért nem? Mondd már, hogy igen. Hát mit csinálom, hogy őket nyom? Bebasztok egyet, figyelj meg. Ó, igen. Mondjad parancs, szeretnek meg. Mondjál már valamit. Véget. Mit csinálsz Jön éggel? neked, lepasztok egy pukot, mindjárt leszek el, vége, azt fogja látni. Mondd már, te beteg! Mondd már, A kamerát, mert bebasztok neki egyet. No, megbasznád a rőst. Mondjad. Nem. Komolyan. Most. Mondjad. Hangosabban. Hangosabban. Labba-labba. Rendesen, értelmesen. Labba-labba. Igen. Tényleg? Megbasznád? Nagyon. Talaj is megbasznád? Szevasz. Megbasznád Talaj is? Keményen megbasznád? Meg? Igen, Mondjad. benyalnál neki. Tövi? Mondjad, Lesz leszél. téged. Mondjad le, mondjad. Kamerában mondjad. Rávernéd. Mondjad, megbasznád. Rávernéd. Így mondjad, megbasznám parajos. Labba-labba. Rendben! Biztos? Hangosabban. Hangosabban. Ordibálj. Benyolnál neki. Mit csinálna? Sikítaná, ugye? Hogy nyögne? Hangosan mondd meg, így. Sem már azt. Én nyögés. Igen. Mutasd, hogy Mit nyögne. csinálna? Hogy nyögne? És még? Mondjál. Benyolnál neki? Benyolnál neki? Na ide, nézd a kamerába. Mondjad neki, ne féljél, mondjad. Most is tudják, hogy kiről beszélünk. Betegek.